Európában elkezdett dühöngeni a háború. Exupéry úgy döntött, hogy repülni, harcolni fog, mert csak ezt a részvételt érezhette a saját maga részéről hatékonynak. Felderítő repüléseket hajtott végre a 2x33-as osztály Block 174-es könnyű bombázóival, de a francia kapituláció után úgy döntött, hogy elhagyja Európát és utazik az Egyesült Államokba. Kiadta új könyvét angolul, amely magyarul a Hadirepülő címmel jelent meg. És megírta a Levél a túszott című brosúráját, amelyet barátjának, a Franciaországban bujkáló zsidó Leon Wertnek és a többi otthon maradottnak volt címezve. Befejezte a kisherceg írását, színes illusztrációit, majd a frissen megjelent The Life Princess könyvecskével, amelyet ugyancsak Leon Wertnek ajánlott, az Egyesült Államok hadba lépésével egy időben Észak-Afrikába sietett. Ott hagyta Amerikát, ahol végül is sikeres ember volt, és mindent elkövetve újból repülni, harcolni akart. Nem sokára P-38-as Lightning harci repülőgéppel hosszú, több órás felderítő repüléseket hajtott végre, majd letiltották a repülésről. Okot találtak rá. Vannak, akik hibákat, szenvedélyeket, sőt büntényeket is meg tudnak bocsátani, de a másik egyéniségét, nagyságát, azt már nem. Amikor hangosan állította, hogy az igazi vezető maga a hallgatásra ítélt Franciaország, ezt már nem tudták elviselni. Könyveit Észak-Afrikában és a Szabad Franciaország területén betiltották pontosan akkor, amikor ő felderítő repüléseket hajtott végre szülőföldje felett. Akkor a hatalmi harcot Giraud és De Gaulle vezették. De Gaulle különösen nagy ellensége volt Exupérynek. Valaki látta őt sírva rejtek helyén néhány nappal az utolsó repülése előtt. Ő sírt az emberekért, az emberek miatt. Gyűlölöm ezt a kort, egész szívemből és szomorú vagyok, hogy fájdalmat okoz nekem az én generációm, aki elvesztette emberi mi voltát. Az az érzésem, hogy megyünk az emberiség legsötétebb korszaka felé. Ez az Amerikából írt levélrészlet ugyan még 1943. júliusából származott, de közel egy év múltán még jobban érezte ezt a fenyegetettséget. Mégis megtalálta azokat az embereket, akik visszasegítették a Lightning pilóta fülkéjébe. Korzikán a 2x33-as osztálynál jól érezte magát a régi bajtársak között. Egy kicsit megfeledkezett az Algériában átélt megpróbáltatásokról. Csak 5 harci feladatra kapott engedélyt, de ezt ő gyorsan meghosszabbítatta. A 10. harci feladat 1944. július 31-ére volt tervezve. Repült vissza Korzika felé, Grenoble és Annecy környékéről a feladat végrehajtása után. Egyedül az ég és a víz roppant nagysága között. Ragyogó napsütésben. Hamarosan meg kell kezdenie a süllyedést a leszálláshoz. A bázison várták őt, és reménykedtek addig, ameddig meg nem értették, hogy nem fogják őt látni soha. Mire gondolhatott az utolsó repülése végén? Ez már az ő titka marad. A reggeli könnyű szelekkel startoltak a közeli bécsújhelyi repülőtéren szervezett nagyszabású légiparádé hőlégballon versenyzői. Az ejtőernyősök skysurföztek egyet a reggeli friss levegőben, a nézők előtt lebegtették ejtőernyőket, s értek földet. A C-130 Herkulest könnyedén ragadta a levegőbe hajtóműveinek több mint 16 ezer lóereje, az osztrák légierőt pedig a nemzeti színekre festett Saab Breken vezette be. A 40-es évek legendás lassú repülőjét, a Gólyát, a Storkot a 80. éve felé járó pilótája hajtotta. Őt a Hukov Brabant Air Force B-25-ös Mitchellje követte. A Team 2000 osztrák bemutató csoport 4 Saab Zafirral repülte klasszikus formációit. A sirályszárnyú Corsair egykoron az új-zélandi légierő színeiben harcolt a japánok ellen. A hazai Wiener Neustadt-i népszerű könnyűrepülőgép, a Katana, a Katanák elárasztották az égboltot, majd egy jól leterhelt, de klasszikusan szép vitorlázó műrepülést élvezhetett a több tízezres vidáman söröző nézősereg. Azután Besenyei Péter, ahogy az osztrákok mondták, a magyar műrepülő ős tehetség vágódott be extra 300-asával a légtérbe. A műrepülés szó lassan már nem tudja igazából visszaadni azt a légi virtuózitást, amelyet Péter produkál évről évre, napról napra fantasztikusabb szférákba emelkedve.
Az elmúlt év szeptemberének utolsó hétvégén ott, a bécsújhelyi repülőtéren az volt az érzésünk óráról órára egyre inkább, hogy az Airshow az amerikai Wisconsin állambeli oskos repülőterén évente megrendezett nagy repülőtalálkozók hangulatát idézi. Sőt, mintha egy kicsit a Nevada állambeli Reno híres repülőversenyeire is ellátogathattunk volna. És íme műrepülés tükörben, a kokpit a kokpiton. Ez a Cseh 4-es Skybox pilótáinak az erőssége. A Slim 50 LX-ekkel repültek, s magától érthetően mindent kihoztak az ismert, de nem a legfiatalabb műrepülőgépekből. Armacci MB-339-es katonai gyakorlógép pályaigény miatt a közeli svehati légikikötőből startolt a bemutató repülésre. Az Osztterezinfeld repülőtér felett így is az első csúcspontját jelentette az olasz Frecce Tricolori, a világ egyik leghíresebb és leghírhettebb, a műfajért sok áldozatot hozott műrepülő köteléke. Határ felén, légiszínház bécsújhelyen. Daidalos mindent tudó feltaláló mester és művészember volt az ókori Athénban. Nővére Perdix mit sem sejtve egyetlen fiát, Táloszt hozzá küldte tanulni. A fiú, aki még 12 éves korát sem érte el, gyorsan tanult a nagybátyjától. A halak gerincét megpillantva rögtön feltalálta a fűrészt, majd pedig két vaspálcából körzőt szerkesztett. Ügyes fiú, mondta a nagybácsi, nagy jövő előtt áll. A valóságban pedig már mardosta az irigység, gyűlölte a gyereket, nem akart többé a tanítója lenni. Utoljára azonban még jól meg akarta leckésztetni a fiút. Kivitte őt egy magas tengerparti sziklára és közölte vele. Most jön a vizsga. Mit gondolsz? Onnan, ahonnan most éppen állsz, és a láthatár közötti szakasznak, hol van a közepe? Hol a középpontja? A legjobb, ha oda megyünk, válaszolta a fiú. Ha már ott leszünk, meglátod, hogy pontosan hol van a fele. Menjünk oda, mondta Talos. Erre Daidalos szörnyű haragra gerjedt és letaszította unokaöcsét a szikláról. Athéné azonban védelmébe vette a fiatal tehetséget. Felfogta, és zuhantában szárnyakat, tollakat növesztett neki. Egy fűrjé, egy kis tojóvá változtatta. A madár Talos azonban így rabságba került. Ereje a szárnyában volt, de igazán nem volt tehetséges repülő. Még fészket sem tudott rakni a fák tetején. Kis magasságokban csapkodta szárnyait, földre rakta tojásait.
Rettegett a magasságtól, és csak a lezuhanás járt a fejében. Daidaloszt azonban utolérte az igazságszolgáltatás, hiába védekezett véletlen balesetre hivatkozva, végül mégis a sarokba szorították. Büntetése a számüzetés lett. Kréta szigetére, Mínosz birodalmába kellett távoznia. Az ügyeskező mesterember Krétán is folytatta elkápráztató tevékenységét. Mínosz király hitvesének, Pazifé királynénak megépített egy élethű fatehenet, amelybe elrejtőzve a hölgy szerelmét, az erős fehér bikát fogadhatta. Nászukból született Minotaurus, a bika fejű emberszörnyet. Most Mínosz király fordult a híres mesterhez, s Daidalosz megalkotta a kibogózhatatlan börtönlabirintust a szörnyű Minotaurus fogvatartására. Daidalosz egy idő után elvesztette Mínosz kegyeit, és fiával Ikarusszal együtt menekülnie kellett a szigetről. A távozó hajókat a király emberei szigorúan ellenőrizték, és így csak egy lehetőségük kínálkozott a menekülésre. Daidalosz madártollakkal, viasszal szárnyakat ragasztott fiának és saját magának, és nekivágtak a kék égnek a láthatár felé.